Sziasztok! Akkor ez lenne az az ígért videó, hogy hogyan öltözzünk, meg öltöztessük a gyerekeket hidegben. Nézek néha ide le, ezt láthatjátok, írtam jegyzeteket, mert bármilyen témáról tudok össze-vissza napokig beszélni, és most ezt igyekszem nem össze-vissza, és nem több napra elhúzni, szóval ezért innen lesek. Az ilyen tök alapvetés, hogy az hidegnek az érzékelése az nagyon egyéni, és emiatt a jó megoldás is egyéni, szóval a kísérletezést azt nem tudod igazából megspórolni, de azt gondolom, hogy ez így az élet bármelyik területére igaz, hogy nincsenek ilyen dobozos jó megoldások. Amit én ebben a videóban igyekszem elmondani, meg átadni nektek, az, hogy mik közül érdemes kísérletezni, hogy milyen rétegtől miket várhatsz, hogy te kvázi már tudatosan rátok szabva tud összeállítani az öltözéketeket. Hogy miért okoskodom erről? Azért, mert van elég sok magashegyes, havas, hideges, jeges tapasztalatom, meg a Marcinak is, a férjemnek, és így ez alapján öltöztetjük a Bendegúzt is az oviban, és hát eddig mind a hármunknak úgy látszik, hogy beválik. Plusz én így az idegrendszerrel, neurológiával, légzéssel, hidegezéssel is elég sokat foglalkoztam így a szakmámból kifolyólag, szóval ebben is van tapasztalatom. Az elején, mielőtt még a ruhákra áttérünk, 3 dolgot szeretnék így még kiemelni gyorsan, amik hatnak arra, hogy akárhogy is öltözöl, az beválik-e vagy nem. Az első az az étkezés meg az ital témája. Ilyenkor, amikor hideg idő van, télen, érdemes zsírban gazdagabb ételeket enni általánosságban is, itt növényi zsírokra gondolok, illetve effektíve a hideg időbe való kimenetel előtt is. Azért, mert ez lassan sokáig ad energiát, szórja műzliére diót, nem tudom, kenyerére rakj egy szelet avokádót, vagy ha valami zöldséget eszik reggelire, nem tudom, tojásrántottájához arra önts olívaolajat, ilyesmire gondolok. Szénhidrátot ilyenkor érdemes mindenképpen lassú szénhidrátot érdemes ilyenkor enni. Nem fehérlisztet, nem cukrot, valami nem pörget, hanem valami zappelyhet, teljes kiörlésűt, rizst, krumplit, stb. Ilyesmire gondolok. Nem cukrosat, nem fehérliszteset, ez egészen biztos, mert az hamarad nagyon gyorsan energiát, és aztán meg egy nagy vércukor lezuhanás van, ami amúgy olyan hatással van az idegrendszerünkre, hogy a hidegérzékelésünk az sokkal, vagy hidegtűrésünk az sokkal rosszabb lesz. Fehérjét azt érdemes enni ilyenkor is, most konkrétan a hidegbe való kimenetel előtt, viszont nem annyira sokat, mert a fehérje lebontása az emésztőrendszerünkben a leglassabb, és hogyha oda megy el az energia, akkor fázunk, ha nem oda megy az energia, és nem fázunk, akkor viszont az emésztésünk lesz egy kicsit diszkomfortos. Szóval az ilyen napokon a gyerekeknek a nagyobb fehérjeadagot azt érdemes estére rakni, mert éjszaka vígan boldogan el tudja emészgetni a fehérjét, és ez nem lesz rossz hatással a hidegérzékelésére kint. Ital, amit elvisz magával. Nyilván egész nap legyen hidratált, ez tök fontos, de hogy amit visz magával, az legyen ne forró, hanem langyos per meleg, ami a gyereknek megfelelően iható hőmérséklet, legyen nyilvánvalóan termoszban, hogy megmaradjunk így a hőmérséklete, de ami fontos, hogy ne legyen nagyon cukros és nagyon mézes, azért, mert cukorméz, amit az előbb mondtam, gyorsan föllövi a vércukrot, és aztán van egy nagy crash, ami aztán fázást, elnyekkenést tud okozni. Szóval simán meleg tea, hogyha nem issza meg natúran, egy icipici mézzel, vagy gyümölcs tea, aminek már alapból van egy olyan íze, hogy megillata, hogy simán megisszák. Nekünk nagyon bevált ez az erdei kaland nevezetű tea, én a DM-be veszem, azt hiszem a Spárban is van, konkrétan gyümölcsökből van, és olyan illata, meg olyan kinézet is van, mint a gumibogyószörpnek a gumimacik meséből, még gyerekkoromból arra emlékszem, és hogy mindenféle édesítés nélkül is, tényleg, mint hogy egy ilyen gyümölcstálat ennél, olyan íze van, és ez langyosan tök király, hogyha esetleg nem inna ilyen basic teákat, meg simán a gyerek, de hogy nem érdemes tele cukrozni, meg tele mézezni. Amiatt sem, mert ugye az ott ragadni fog, de most attól tekintsünk el, már csak a fiziológiás hatásai miatt sem. Befolyásolja még a hideg tűrést per érzékelést az adott napon lévő idegrendszeri állapot,
hogy mennyit aludtál, hogy milyen az általános feszültségi állapotod. Ugye nőknél nekünk a hormonális állapotunk is az általánosságba éve, hogy az életünk melyik szakaszán tartunk, és az napi is, hogy az adott ciklusunkban hol tartunk. Ez is befolyásolja. Ezt nyilván ki kell tapasztalni magadnak, hogy nem tudom, a luteális fázisodban, ha akkor jobban fázol, akkor még egy réteg, vagy egy másik vastagabb, vagy ilyesmi. Szóval ez is az, amire neked kell úgymond rájönnöd, de hogy ezek ilyen egyetlen nem atomfizika dolgok. Az mindenképpen az ilyen ökölszabály, ha keveset aludtál, rosszul aludtál, vagy akár a gyerek, akkor vastagabban öltözzön, melegebben öltözzön, mert akkor jobban fog fázni, ez tuti. Illetve még egy dolgot így az öltözés előtt, ez a harmadik, amire szeretnék még kitérni, hogy így ez a hideghez való adaptáció, meg a hideg tűrés, az nagyon-nagyon jól fejleszthető, és szerintem fejlesztendő is nagyon sokunk esetében, mert a mai élete az emberek nagy részének az olyan, mintha egy tolószékben egy ilyen búra alatt lenne, mindig állandó hőmérsékleten kb. Mozdulatlanul, mert vezetve megyünk mindenhova, ott általában ülünk, és semmiféle hatás nem ér minket. Nos, ennek nagyon-nagyon-nagyon sok fizikai és nagyon-nagyon sok mentális és lelki negatív következménye van, azért, amiatt, mert az idegrendszerünk nem kap elég hatást, de most ezt egy zárójelben, maradjunk csak a hidegnél. Ahhoz, hogy jól bírjuk a hideget, vagy jobban bírjuk a hideget, ahhoz nem csak az a dolgunk, hogy jól fölöltözzünk, nyilván, de B az is, hogy rakjuk ki magunkat, vagy tegyük ki magunkat hidegnek. Érdemes többször tudatosan fázni egyébként, mert ha kimész mondjuk kevésbé fölöltözve, mondjuk most a kertbe, vagy az utcára, és azt mondod, hogy én most 10 percet sétálok, úgyhogy csak egy, nem tudom, póló van rajta, én az előbb így voltam kint egy fél órát körülbelül, és közben a légzésemmel megpróbálom, és ez sikerülni is fog, megnyugtatni magamat. Igen, most fázom, ez egy olyan állapot, ami nem veszély, ez egy állapot, nem pedig veszélyhelyzet, akkor szépen lassan megtanítod az autonóm idegrendszeredet arra, hogy a hideg, mint olyan, az nem egy ellenség, ergo nem kezd rögtön jelezni, nem kezdesz rögtön vacogni, stb. Ilyet lehet csinálni hideg zuhannyal is, magadra engeded rögtön a hideg zuhanyt, és légzéssel visszahozod magadat egy nyugis szintre. Ezzel mind tanítod az idegrendszeredet arra, hogy ez nem egy veszélyállapot, és növeled a hidegtűrésedet. És ezzel egyébként lehet elég, magas szinten is foglalkozni. A Wim Hofról biztos hallottatok már, az ő módszertana például kezdőknek is eléggé jó segítséget ad ahhoz, hogy hogyan lehet légzéssel összekapcsolva a hidegtűrést azt tulajdonképpen kitolni, és ezáltal egy, kiegyensúlyozottabb és jobban szabályozható idegrendszert építeni magunknak. Igen, mindezeket egyébként én csinálom a gyerekkel is, szóval én szoktam őt, most reméljük nem viszel a gyámügy, mezitláb kizavarni a hóba, direkt nem adni rá kesztyűt, én szoktam azt, hogy fürtik meleg vízben, és azt játsszuk, hogy hideg vízzel fröcsköljük egymást közben, szóval, hogy, és mindezt mókában, szóval nyilván nem azt, hogy akkor most menjél ki, és nem tudom, 10 kör a ház körül mezitláb a hóban, szóval nem, mert hogy az egy ilyen veszélyhelyzet lenne neki, hanem hogy csak mókából kiszaladunk, hogy nem tudom, nem töltöttük meg a madáretetőt, töltsük meg, jaj, de cipőt kell venni, nem baj, gyere, fogd a szotyit, kiszaladunk, megtöltjük vissza cipő nélkül, és hogy ezáltal is azt erősítem benne, hogy a hideg az nem ellenség, szóval ez egy fán, és ezáltal tanítom az idegrendszerét. Igen, ennyit akartam ilyen előjáróban, általánosságban. És akkor most beszélek arról, hogy mondjuk egy réteges öltözködés, és hogy ez mit jelent, és hogy melyik rétegnek mi a célja, ott milyen anyagokra, meg milyen fókuszokra érdemes figyelni, hogy te is össze tud magadnak állítani a tökéletes hidegszettedet, vagy a gyereknek a tökéletes hidegszettjét. Itt most csak a felét, harmadát látod mellettem, idehoztam egy csomóféle anyagot, egy csomóféle ruhát, hogy mindegyik réteghez tudjak mutatni példát, és ha szükséges, akkor majd, nem tudom, a videó alá, vagy valahova írok márkákat is, hogyha ez esetleg segítség. Még előjáróban annyit, a ruhák előtt, hogy van, szóval hogy ahhoz, hogy jól fel tudj öltözni, nem feltétlenül kell vagyonokat költeni magadra per a gyerekre,
mert hogy szinte mindent lehet már használtan a Vintiden venni. Marha jó az, hogy a szlovák, lengyel Vintiden nagyon-nagyon-nagyon jóféle technikai cuccokat lehet venni. Nagyon-nagyon olcsón. A gyerek cuccainak a nagy részét, amiket majd láttok, de ezt majd mindig mondom, vagy igyekszem mondani, én azt onnan kukáztam, ilyen 1000 forintokért. És nagyon, szóval tényleg nagyon-nagyon jó. Cipőt és kabátot nem, de ezt majd ott elmondom. Az ugye alap, gondolom, hogy sosem a ruha lesz meleg, hanem a tested termel hőt, és amit ugye belülről már támogattál az idegrendszereddel, a kajával, az innivalóval, stb., hogy a ruhák azt csak bent tartják, és kvázi sokszorozni tudják ezt a melegséget, de nem termelnek hőt. És az a fontos, hogy a ruhák, a rétegek között legyen megfelelő mennyiségű levegő, mert azt tudja a testet fölmelegíteni, és hogy tudj benne nagyon-nagyon-nagyon kényelmesen, és valóban kényelmesen mindenféle mozgást csinálni, mert a mozgás termel hőt. Az első rétegünk, ezt aláöltözetnek nevezhetjük, ennek 2 fókusza van. Az első legfontosabb fókusza az a nedvesség elvezetése esetleg izzadnál. Ez felnőtteknél fontosabb, gyerekek ugye nem annyira szoktak izzadni, bár ez is nagyon egyénfüggő. A második egy icipici kis szigetelés adása. Amit fontosnak tartunk ennél a rétegnél, hogy legyen nagyon-nagyon-nagyon-nagyon puha, szinte észrevehetetlen réteg legyen a testeden. Ez lehet stretches, de ne legyen ilyen nagyon cupi. Ez, ami rajtam van, ez egy vastagabb aláöltözett fölső most, és direkt ezt vettem föl. Látjátok, ez egy picit úgymond nagy rám, de hogy ennél cuppanósabb, az már nem lesz kényelmes a mozgás miatt, és nem lesz, hogy túlzottan rászorul a bőrre, nem lesz ott levegő, nem lesz mi átmelegedjen. Igazából itt lehet az első ilyen nagy öngolt rúgni, amikor egy ilyen harisnyaszerű valami berakod bele a gyerekedet nagyon-nagyon-nagyon szorosra. Milyen anyagból legyen ez? Ez lehet merinógyapjúból, illetve lehet szintetikus, és lehet kevert is. Ez az, amit el kell dönteni, hogy melyik működik neked a legjobban. Ez rajtam most egy szintetikus aláöltözet. A gyereknek mutatom, hogy milyei vannak. Ez egy vékony aláöltözet fölső, látjátok, át lehet rajta látni. Ez egy kifejezetten vékony merinó gyapjú aláöltözet fölső. Én igyekszem neki ilyen kis garbosokat, vagy nagyobb garbosokat venni, és ez stretches, de van benne azért, hogy ezt fölveszi, ez egy picit nagy rá. Én aláöltözetből, ő most 116-os méretet hord, és ezek 122-es, 128-asak, szóval én nagyobbat veszek. Egyrészt, hogy hosszú is legyen, meg hogy ne legyen ez az ilyen cupi érzés. Szóval van ilyen vékony belőle, és van, várjátok, most először csak a fölsőket mutatom, aztán majd az alsókat is. Van ilyen, ez már egy ilyen vastagabb, ez is gyapjú, merinó gyapjú, ezen már nem látsz át. Ez is garbós, és ez egy olyan szabás, ami hátul hosszabb, ami egyébként szerintem amúgy sem árt. És attól függően döntöm el azt, hogy most ez vagy az, hogy milyen idő van. Meg ugye nyilván ismerem a gyerekemet, és tudom, hogy milyen időben ő mennyire fázós, és hogy melyik az, amelyik aktuálisan jó lesz. Úgy rakom össze a mixet, hova raktam azt a kéket, nem tudom. Biztos meg lesz majd. És nadrágokban is, itt van. Szóval itt van a kékje, a vékonya. Nadrágokban is, az aláöltözett nadrágokban is igazából 3 típust lehet megkülönböztetni. Van ez, amit meg kéne varjak, egyszer meg lesz az is. Ez a nagyon vékony, látjátok, ezen is így át lehet látni. Ez a harisnya feeling, szóval, hogy ezt például én akkor adtam rá egy szoftsággatya alá, amikor ilyen 5 fok körül volt a hőmérséklet. Ez akkor nagyon-nagyon jól működött. Van ez az egyel vastagabb, ez is merinógyapjú, ez egy ilyen tréningruhaanyag. Ez is leggings-szerű, de ebből a vastagabbból én már, mivel ez már vastagabb és több szigetelést is csinál, nem csak a lélegzést, és nem csak a nedvesség elvezetést, ezért ebből én már egy bővebb verziót választok, szóval hiába leggings, de nagyobbat veszek neki, hogy legyen egy picit bővebb, egy pici mozgástere, egy pici levegője. És van a harmadik féle, ami meg, ez is gyapjú,
Ez már ilyen, várjátok, közben ez itt elsötétült, ez már kifejezetten vastag, és ez egy ilyen, nem tudom, tréningnadrág, minek nevezhetjük ezt. Ez jó nagy rá, de nagyon örültem, hogy találtam ilyet, és nem érdekel, hogy nagy, így is hordja, összegumizzuk itt jól. Szóval ez a kvázi legvastagabb alá öltözete. Az, hogy miért érdemes venni, szerintem nadrágból egyébként bőven elég ez a középső most, és érdemes vékony, meg ezt a közepesen vastag aláöltözett fölsőt venni. És ha fönt jól van a törzs védve, a láb nem fog annyira fázni. De majd a végén összeállítottam egy ilyen listát, hogy szerintem mi az az alap, amit ha összeraksz ruhatárnak, akkor jól tudsz kísérletezni. Szóval ezek az aláöltözetek, és akkor még egyszer legyen stretches, de ne ilyen cuppanós, lehet szintetikus, lehet merino gyapjú. Arra figyelj, hogy ha gyapjú, akkor az merino gyapjú legyen, mert a klasszikus gyapjuk, mint amiből ezek a norvég pulcsik készülnek, meg ilyenek, azok szúrósak. És ez nem jó testre venni. Hogyha van nagyon, nagyon szenzoros gyereked van egyébként, és őt is mondjuk esetleg zavarja, akár egy ilyen merinói gyapjú is, ami amúgy kevés van, ami zavarja. Van olyan mix, hogy gyapjú sejem mix, azt is, most nincs itt, szerintem az pont rajta van a gyereken, de mindegy, az nagyon-nagyon bőrbarát, illetve én, mivel ők nem nagyon izzadnak, én szoktam azt csinálni, hogyha olyan fölsőt adok rá, ami egy kicsit már ilyen irritálóbb, mert a gyapjú picit néha irritálja, én az alá adok egy pamutpólót, és annyi. Ha te izzadós vagy, akkor ezt ne csináld meg, mert a pamut nem vezeti el a vizet, hanem magába szívja, de gyerekeknél ez tök jól működik. Szóval azt akarjuk, hogy vezesse a nedvességet, lélegezzen, ugye, és egy picit szigeteljen ez az aláöltözet. Ne legyen cupi, de legyen stretches, rugalmas, legyen rá jó, be lehessen tűrni a rétegeket, a nadrág ne csípő legyen, hanem nyugodtan lehessen de fölhúzni. Tök jó az, aminek van ilyen derék része. Ez tök fontos. Mert, és jó, inkább hosszabb, inkább bővebb legyen, mert nyújtózkodnak, másznak, stb. És az nagyon rossz, hogyha kilóg mindenük. Erre jön rá ugye egy középső réteg, aminek azt szeretnénk, hogy hőszigeteljen, szóval ez az, ami az első ilyen nagyobb olyan rétegünk, ami bent tartja a test hőmérsékletét, szóval hogy hőszigeteljen, lélegezzen, szóval ha megizzadnánk esetleg, akkor ne az legyen, hogy ebből facsarjuk a vizet, hanem engedje át a testből a párolgást, vagy hogy mondják ezt, igen. És hogy milyen anyagból legyen, itt lehet kettőre gondolni, lehet ez a klasszikus, várjatok, keresgélek, klasszik polár, vagy gyapjú, amire figyeljetek szerintem itt, hogy ha kötött, akkor az legyen gyapjú per gyapjú keverék, mert általában a teljesen szintetikus fonalakból kötött, és azok általában ilyen nagyon lazán kötött pulóverek, azok semmit nem érnek. Szóval, hogy nem az a lényeg, hogy az anyag, amit magadra veszel, az milyen vastagnak néz ki, hanem, hogy milyen technikai tulajdonságai vannak. És az ilyen Pepco, meg ilyen helyeken megvett vastag téli kabátok, pulcsik, sapkák 99,99%-ban kuka, mert lehet, hogy vastagnak néz ki, de hogy az anyag, amiből van, annak nincsenek olyan technikai tulajdonságai, amik megfelelően a külső rétegnél zárnak mondjuk a szél ellen, vagy bent tartják a hőmérsékletet. Szóval sokszor, szinte mindig egy normális, ez nem vastag polár, ha megnézitek, vékony, ez azt hiszem Decathlon. Igen, ez Decathlonos polár, ez bőven elég, és nem kell ennél több középső rétegnek, mint egy ilyen gigafonalból, de nem technikai jellemzők, ez nem gyapjúból kötött pulcsi. Mert ez rugalmas, bent tartja hőmérsékletet, kivezeti a nedvességet. Ha pulcsi, kötött pulcsi, akkor az ilyen gyapjúból kötött, az ilyen norvég pulcsikra gondolj. Nehéz, nem nagyon lukas, nem látsz át rajta, és ez lehet szúrós, ugye? De hát mindegy, mert nem ezért a bőrünkhöz. Mire figyelj, azon túl, hogy milyen anyag van, arra figyelj, hogy ne cuppanjon, ez legyen laza, lehet stretches, az jó, mert ugye egy laza is, ha fölnyúlok, akkor ezért kell, hogy táguljon, de ez kifejezetten ne cuppanjon rá, legyen levegő, legyen nagyon könnyű a mozgás benne. Ez a középső réteg fölülre,
és a középső réteg alulra. Nekem az a tapasztalatom az én gyerekemmel és önmagammal, hogy nem szokott kell lenni középső réteg alulra, mert a vastagabb aláöltözett nadrág és a külső héjnadrág az elég. De ha kell, van nekünk is, ezek az ilyen poláros gatyák. Lényegében ugyanaz középre, vagy lentre, mint föntre a polár pulóvere. Maradj ott, igen. Én ezt amúgy akkor adom rá, hogyha, ment ilyen, ezt a poláros nadrágot, hogyha tudom azt, hogy mondjuk nagyon-nagyon-nagyon sokat leszünk hidegben kint, és vizezni fogunk, és az ő sínadrágja, nevezzük így, majd mindjárt kitérünk a külső rétegekre, nem lesz már addig vízálló. Akkor ezt adom rá, meg egy klasszik héjnadrág, esőnadrágot, meg egy aláöltözetet, és akkor így, de akkor ugye kívülre nem kap vastagat, hanem akkor a középső a vastag. De általában nekem az a tapasztalatom, hogy ez nekünk nem szokott kelleni. Per nagyon-nagyon-nagyon ritkán. Mivel lehet még középső réteget turbózni? Ez nekünk az aduászunk, a gyapjú mellény, hogyha én ezt jobban szeretem ráadni, gyapjú mellényt jobban szeretek ráadni, mint gyapjú pulóvert, én azt szoktam csinálni, hogy aláöltöző, ez a polár, ez a mellény, és akkor igazából szerintem nincsen időjárás, szél, viszony, stb., ami őt bármennyire is zavarná, és ezt azért szeretem jobban, mert ennek a stretchessége miatt és fazonja miatt nagyon könnyen tud benne mozogni, ez megvédi a fontos részeket. Direkt ez egy nagyon hosszú mellény, ez jó nagy rá, egész leér a feneke aljáig, meg jó bő, szóval simán rájön a pulcsira. Ezt én jobbnak tartom, mint egy vastag pulcsit. Nekünk jobban beválik a mozgás miatt. Illetve amivel még lehet trükközni, ez nekem saját cuccom, hogy olyan polár pulcsi, aminek a mellény része az ilyen pehelyanyagból, nyilván ez műpehely, van. Szóval itt kapsz te is egy plusz védelmet. Ez is tök jó, és sokat számít. Sokkal melegebb ez a pulóverem, bár ha megnézitek, ez nagyon vékony. Ez egy ilyen stretchy, vékony poláranyag, de amiatt már van ez a plusz bélelt mellény része, emiatt ez felveszi a versenyt bőven az egyel vastagabb, de mindenhol vastagabb sima pulóveremmel. Szóval ezzel lehet még középső réteget csalni, hogy ilyet veszel. Gyerekben én ilyet nem láttam egyébként, de felnőttben van. Ez Marmot márkájú egyébként, de ez, az ilyen típusút azt több ilyen outdoor cég is forgalmazza, és szerintem ez nagyon jó. Plusz ezt tudod átmeneti időben simán hordani külső réteg nélkül. Ez azért is jó. Igen, mindjárt rám dől ez a kupac. Szóval ez volt a középső réteg. Hőszigetelés, nagyon, lélegzés, polár vagy gyapjú, ne cuppanjon, de legyen rugalmas, legyen alatta levegő, és tudjon bennem mozogni, legyen elég hosszú, be lehessen tűrni. Extra polár vagy gyapjú mellény, igen, a mellény az lehet polár is nyugodtan, illetve ilyen pehely mellényszerű felső rész azt tud segíteni még. És akkor jön a külső réteg, ami nagyon-nagyon-nagyon sokféle lehet. Az a célja a külső rétegnek, hogy védelem ugye a kívülről jövő erők ellen, szél, eső, hó, szóval víz, plusz itt még tudod turbozni a hővédelmet, hogyha kell. Nem biztos, hogy kell, nem minden időjárásban kell, és érdemes, hogy ez is lélegző legyen. Biztos megvan az az élmény, amikor azokban a régi, klasszikus műanyag esőkabátokban, vagy esőkabátban vagy, megizzadsz, és akkor kívülről szakad rád az eső, belülről meg ver a víz. Nagyon jó, ezt érdemes elkerülni, jó lehet lélegzőt választani. Többféle ilyen héj anyag van. Vannak a soft shell-ek, vannak a hard shell-ek, nevezzük így őket, illetve vannak a bélelt per pehely, nem feltétlenül természetes pehely dolgok. Mindjárt mutatok mindenre példát, és mondom, hogy melyik mire jó. Itt is nagyon egyéni preferencia, hogy melyik az, amelyik be fog nektek válni. Várjátok, idehozom először a kabát részeket. Jézusom, ezek már nagyok. Azt hiszem, több kabátot nem hoztam. Igen. Szóval kezdjük soft shell. Az ugye mérsékelt vízállással, inkább vízlepergető jellemzőkkel bíró, stretches, általában szélálló, belül polár külső réteg kabát.
Sokszor már ezeket is csinálják membránnal, ami azt jelenti, hogy a vízállóságuk az már nagyon-nagyon jó tud lenni, de ez azért sosem veszi föl a versenyt egy effektíve külső héj hard shell nadrággal vagy kabáttal. Ez átmeneti idős, nem esős a soft shell-ek, ezek a típusú soft shell-ek. Akkor van a pehely, ez nekem nagy kedvencem, ez egy North Face pehelykabát a gyereknek. Én nem akartam elhinni, 5000 forintért találtam Vintiden, ez elképesztő, ilyen kifordíthatós, tök király. Ezt én akkor adom rá, mert ez borzasztóan jól tartja a meleget, mert hogy ebben konkrétan nem lehet fázni, hanem amit látjátok a színén, lehet hasoncsúszni az erdőben, ami aztán kimoshatatlan. Ezt már nem fogom eladni Vintiden, ez van. Na szóval, hogy ezt én akkor adom rá, amikor nincs eső, az biztos, mert ez beázik, és amikor mondjuk úgy megyünk ki a hidegbe, hogy tudom, hogy nem fog hóban fetrengeni. De egészen ameddig le nem esett a hó, az oviban ebben volt. Nagyon könnyű benne mozogni, nagy, nagyon kényelmes, a kapucniát jól be lehet húzni, és ez a pehely anyag, ez a leges legjobb hőszigetelő. Szóval van ez. Akkor van ez a Marcié, ez csörög, elszedtem tőle. Ez a klasszik külső héjkabát, ez ami mindenálló, szóval ez az esőálló, szélálló, mindenálló, de hát ez egy ilyen vékony valami. Ez alá nyilván vastagabban öltözöl alá, de ha tudom, mondjuk egy nagyon hosszú túrára megyek, akkor inkább veszek alsó, középső kiegészítő réteget és egy ilyet, mert akkor tuti biztos vagyok benne, hogy ez úgy lezár engem, de lélegzik, hogy biztos, hogy nem fogok fázni. És akkor van ez a kombinációs dolog, amit én végül is a Bendegúznak most idénre vettem. Ez az olyan kabát, ami ugyanolyan hard shell anyagból van kívül, mint az, amit az előbb mutattam Marcinak. Vízálló, szélálló, kopásálló, mindenálló. Itt a kesztyűje, azt ki is veszem belőle. Vízes. Odafigyelő anyukája van ennek a gyereknek, ugye? És viszont belül van itt egy polárbél, és itt meg, szóval ez egy ilyen síkabátszerűség, pehelyszerű bélés. Arra figyelek mindig, hogy a kapucnia elég nagy legyen, és legyen gumírozott, ezt most nem tudom, látjátok-e, vagy behúzható, és nagyon jó, ha van ilyen kis ellenzője is, mert hogy akkor tényleg be tud úgy bugyolálódni bele, hogy nem érik az elemek. És ez is legyen megfelelő hosszúságú és nagyságú. Ez egy ilyen nagyobb méret, mint ami ő egyébként. Viszont aláöltözve így tud kényelmesen mozogni benne. Érjen a derék alá a kabát, ez nyilván tök fontos, és nem egy picivel, hanem sokkal, mert amíg nekünk, hogyha leér, nem tudom, 5 centivel a derekünk alá, tök jó, de amíg ők fejjel lefele csúsznak a lejtőn, meg hanyatta fölhúzódik, és nyugodtan érje le a popsiukig, hogyha találsz olyan fazont. És akkor a külső héjnak a nadrág része, hát igazából abból is ez a 3 fajta van. A soft shell, ami ez a belülpolár, kívül víz taszító, ez egy kifejezetten magas vízállóságú soft shell, szóval én ezt adom rá hóban is, simán, meg esőben is, de általában a soft shellek nem ilyenek, ez egy ilyen szempontból speciális, rugalmas, és pont nem látszik, na mindegy, de hogy stretches. Általában ezek átmeneti időben a vékony aláöltözettel tök jók. Akkor van ez a klasszik esőnadrág, amin aztán nem megy át semmi. És van ez a, nevezzük sínadrágnak, vagy nem tudom, ami ez az ilyen bélelt és vízálló. Arra figyeljetek, nadrágnál mindig cipővel próbálja a nadrágot, és a cipőben érjen le a cipő sarkáig, ne taposson rá nyilván. Mi ezt meghekkeltük úgy, hogy itt bevart, egy plusz gumi van bevarva, hogy ne húzódjon föl. Hogyha mindig fölhúzódik a nadrágja, bemegy a csizmába a hó, akkor kamásnit érdemes fölvenni, és akkor ezzel igazából bármilyen a nadrágod, meg lesz a vízállósága a ruhádnak. Igen, szóval még egyszer külső réteg, védelem a szél és az eső ellen, és a plusz hővédelem, ami ugye attól függ, hogy milyen időszakra veszed, vagy időjárásra veszed, és legyen lélegző.
amit biztos, hogy ne vegyél Pepco-ban, meg ilyen helyeken, meg a vastagnak néz ki, de és ebből szerintem biztos, hogy technikait érdemes venni, lásd túraboltokban, stb. Az ez a külső réteg. Mert hogy ha ez tényleg lezárja jól a gyereket, kvázi, nem megy be a szél, nem megy be a hideg, akkor alatta már olyan nagy baj nem tud lenni, ha csak nem az van, hogy valami nagyon rossz anyagú, és valami nagyon-nagyon-nagyon szoros dolgot raksz rá, vagy túl sok réteget raksz rá, ami miatt nem tud mozogni, és nem tud hőt termelni. Mi van még? Milyen ruhadarabok? Fejfedők. Amire érdemes itt figyelni, hogy itt azért nagyrészt természetes anyagokkal érdemes mókolni. Ha bírja a gyerek bőre a polárt, akkor még az is jó. Legyen hőtartó és legyen szélálló. Nem jó a pepkós kötött sapka, akármilyen vastagnak néz ki, nem jó. Olyan, mintha ilyen anti-pepkó reklám lennék, de nem jut eszembe más márka, takkó, az is ilyen, meg Sensei, meg nem tudom, szóval ezek nem lesznek jók, amiket így bemész a boltba, és a téli sapkának néz ki. Általában azok nem azok. Mármint, hogy téli sapkák, csak nem okék. Én 3 félet használok a Bendegúznál, van ez gyapjú, sima kötött gyapjúsapka, akkor van a vastag fonalból kötött téli, ez olyan, mint egy bárányt venne a fejére, illetve az ilyen nagyon szeles, nagyon hideg, stb. Időnél ezt használom, ami kívül kötött, belül ez viszont mindenhol poláros, és ez olyan, hogy ilyen fülvédős, és ezt fontosnak tartom, mert nem mozdul el, és ami még a sapkánál fontos, hogy tudjon rávenni kapucnit. Most ezek a kis fülek nem zavaróak a kapucnira, meg én úgy vettem a kabátját, hogy rögtön sapkával próbáltattam vele, de a pomponos, lecsúszós, stb. Nagyon bő sapka az nem lesz jó. Ősszel tök jó el van vele igazából, ha félrecsúszik, semmi baj, de hogy télen, amikor tényleg már hideg van, meg minden, akkor már ilyenekkel nem érdemes játszani, szóval, hogy legyen rá jó a sapka, és védje biztosan a fülét. Sálnak, vagy ilyen nagyon vékony körsál, ez is abszolút jól tud működni, bár én ezt az ilyen jeges hidegben azért nem szeretem, mert ez pamut, és hogy ha így felhúzza magára, beszél, nyálas lesz, megfagy, nem lélegző, szóval, hogy ez tök jó átmeneti időre, meg ezt tudja sapkának is hordani, meg fejpántnak, szóval én ezt nagyon-nagyon-nagyon szeretem egyébként, de hóra nem ajánlanám. Én hóra 2 félét szoktam meg ilyen hidegre adni neki, az egyik az a klasszik, ez egy ilyen körsál gyapjúból, ez a fajta, ez merino gyapjúból van, szóval ez olyan iszonyatosan puha, a másik pedig az ilyen típusú, belül polár, kívül egy ilyen keményebb anyagú sál, amit szintén, ez azért jó, mert ez gyorsan szárad, nagyon jó hőtartó, és nagyon-nagyon jó szélálló is. Szóval ennek olyan tulajdonságai vannak, amik itt nagyon jól védenek. És ezt én garbóra is adom, és betűröm nyilván a kabáton belülre. Mi van még? Kesztyű, igen. Hát így gyerek meg felnőtt, azt szerintem egy kicsit változó, hogy érdemes. Felnőttként én mászáshoz, meg hegyi túrához, meg hideghez, meg mit tudom mihez, én azt szoktam csinálni, hogy merino aláütözett kesztyűt veszek, és addig, amíg nem kell hóba érnem, addig ez ugye nyilván tökéletes, és hogyha hóba kell érnem per valami eszközt megfognom, meg ilyesmi, akkor erre van egy külső, 2 ujjas, ez a gyereké, de béleletlen héjkesztyűm, és akkor azt veszem rá. És nem véletlenül 5 ujjas ez, és picit nagy is rám, az ismert dolgok miatt, amiért mihez kell a levegő, de stretches, hogy tudjak benne mozogni, és 2 ujjas viszont a héjkesztyűm, mert abban fogom tudni normálisan mozgatni az ujjaimat, és így fogok tudni hőt termelni. Az egy vízálló, szélálló héjkesztyű. Gyerekeknél ez ugye nem annyira, ez a réteges kesztyűzés, ez kicsit nehéz, főleg maguknak megoldani, az meg aztán még inkább. Én azt szoktam csinálni a gyerekkel, hogy milyen jó, hogy ezt most elővettem, és meg tudom szárítani. Szóval, hogy van egy ilyen basic, ez gyapjúkeverék kesztyűje, ez nagyon-nagyon sokáig, nyilván ez a szélre jó, a hidegre tökéletesen jó, egy ideig nem vizeződik át, hogyha havazik, ha át is vizeződik, valahogy nekem az a tapasztalatom ezzel, hogy miután már nem éri
effektíve víz, akkor a kézmelegtől viszonylag hamar szárad egyébként, szóval ebbe fázni nem szokott akkor se, hogyha vizes. De ezen kívül, és ezt nem ráveszi, ha nem ez, akkor meg ezek a típusú kesztyűk, ami kétujjas, és ez is azért kétujjas, ez bélelt, vízálló, szélálló, azért kétujjas, A, mert föl tudja venni, B, mert tud benne mozogni, és ez a lényeg, mert ha most minden ujját külön bezárod egy kesztyűbe, kevésbé, sokkal kisebb mozgástartománya lesz. Amire még figyelj a kesztyűnél, hogy legyen hosszú a szára. Mert ha ezt itt elvágod, és ráadod a gyerekre, akkor egész biztos, hogy a csúszás, mászás, stb. Innen fog vizeződni szegénykém, és az nagyon kellemetlen. Mink van még? Cipőnk meg zoknink. Igen. A cipőnél, várjatok, mit írtam még fel? Igen. A cipőnél, amik szerintem nagyon-nagyon-nagyon fontos tényezők ahhoz, hogy ne fázzon a lába a gyereknek, hogy az új része legyen széles a cipőnek. Az új rész alatt nem ezt értem. Sokan szokták azt mondani, hogy széles a cipő, mert itt az ujjak kezdeténél széles, hanem ezt. Ez a toebox legyen széles. Tudja szétnyitni benne a lábujját, tudja összecsukni. Nekünk csak barefoot cipőink vannak. Én azt gondolom, hogy így neurológiailag ezt tesz a legjobbat egyébként, meg mozgás szempontból is a lábunknak, vagy nekünk, a testünknek, de el tudom fogadni, hogyha valaki ezt nem így gondolja, viszont arra indok, hogy a cipőknek az orrésze miért nem széles, eléggé arra nem tud lenni, mert egy fiziológiás indok, szóval hogy olyan cipőt keresetek, ami megfelelő széles orrésszel rendelkezik. Miért? Mert tudjon benne mozogni a gyerek a lábával, mert akkor tud normálisan lépni, akkor alakul neki normális mozgásmintái, stabilitás, stb., de B, nem fog fázni a lábujja. Cipőbélés, érdemes gyapjút, de amúgy a szintetikus is jó, csak hamarabb lesz büdös, szóval, hogy így, na bum. Érdemes olyat választani, aminek rugalmas a talpa. Miért? Azért, mert könnyebb lesz benne mozogni, és minél több ízület tud a lábában mozogni, annál több hőt termel, annál kevésbé fog fázni. Ezért, hogyha olyan cipőt is veszel, ami, most ez nem tudom mennyire megy át, itt ezen van körbe egy ilyen gumiréteg, ami így a vízállóságát, ez membrános, de hogy még jobban vízállóvá teszi. Tök fontos, hogy ne az egész legyen, ez egy gumicsizma, az nem jó, mert ez ilyen hideg időben nagyon-nagyon kemény, nagyon-nagyon rigid, nagyon-nagyon nehéz benne mozogni. A barefoot gumicsizmák egyébként nem rosszak. Én mostanában úgy szoktam szánkózni, amikor nincs kedvem fölöltözni, nagyon csak ide kimegyek a kertbe, ott szánkózunk, visszajövök, hogy barefoot gumicsizma és gyapjúzokni, és amúgy működik, de én egész napra nem adnám a gyerekemet most gumicsizmában ki az erdőben. Igen, szóval, és mindig zoknival nézzétek meg azt, hogy elég széles a cipő. Hogy még hogyha keskeny lába is van a gyerekednek, akkor is érdemes. Zoknival már nem lesz keskeny lába, mondom, hogy milyen zoknit érdemes, hogy hőtartó legyen, jó széles legyen, így tudja szépen mozgatni a lábujjait a cipőben, az marha fontos. Nekem most a télim, ez nem túrázós, ez egy ilyen, ez is gyapjú, ez is jó széles, és ugye ebben még sose fáztam. Akkor szoktam benne fázni, hogyha vezetek, mert akkor nem mozog eleget benne a lábam, és akkor igen, de hát ez van. Milyen zoknit érdemes? Gyapjú keverék, és itt fontos a keverék, zoknit érdemes, ilyen minimum 50% gyapjú, a maradék meg valamilyen szintetikus anyag. Miért keverék? Mert így tud rugalmas lenni, és így lesz tartós. A sima 100% gyapjú zoknik lyukadnak nagyon-nagyon-nagyon hamar a sok lépés, nyiszatolás, stb. Nekünk ez ilyen zoknink van, ez most pont így sikerült összepárosítani. Rajtam is ilyen van. Ez a Nordic Socks-tól rendelt, azt hiszem ez a hegyi kollekció, tök mindegy, de hogy gyapjú keverék zokni, nem szoktunk ebben fázni soha, tényleg. Hogyha fázós vagy, akkor ez alá, mi a lényeg az okniban, ha nem kell ez a márka, hogy ez is legyen széles eléggé. Nézd meg, egy csomószor az van, hogy a sima zoknik nyomják össze a lábujjakat. Már csak ha így kirakod, akkor is érzed, vagy látod rajta, hogy szűkül előrefele. Pedig ha ránézel a lábadra, az természetes esetben nem előrefele szűkül, hanem ugye nyilván egy ilyen legyező, vagy egy ilyen egyenes formájú a lábúj. Jak helyzete, ne nyomja össze. Szóval hogy olyan zoknit választ, ami
széles eléggé tudja benne így a lábát mozgatni, vagy tudod benne te a lábadat így mozgatni. Ha valamilyen oknál fogva a bélelt széles cipőben gyapjúkeverék, zokni még mindig kevés, akkor én ez alá 5 ujjas zoknit adnék merinóból. És akkor az igazából az már biztos, hogy működni fog, vagy hogy nem fog fázni benne. De hogy nekem ez ilyen sejtapasztalat, az ilyen zokni és egy bakancsal a egész nap hótaposás, jégmászás, stb.-nél is csak akkor fázott a lábam, amikor csak mondjuk álltam a standban, és vártam, hogy a párom mászom föl, vagy ereszkedjen le, és nem tudtam úgy mozogni. Szóval, hogy ezek tényleg elég extrém körülmények között is nagyon-nagyon-nagyon jól működnek. Igen. Széles ujjrész, melegbélés, mellette is legyen hely a cipőnél, ne legyen full gumi, mert az merev, legyen rugalmas a talpa, és igen, amivel még turbozni tud, az a hőtükrös gyapjú talpbetét, ami visszaveri a hideget fölfele, meg melegít. A sima Deichmannba lehet venni, méretre vágod, belerakod, kezit csókolom. Zokni az természetes, minimum 50%, és mellé valamilyen szintetikus anyag, és alá, ha kell, akkor lehet 5 ujjas. Még egy dolog eszembe jutott, hogy ha nem is technikai cuccot adsz a gyerekre fölülre, igyekezz nem ilyen borzasztó nagy mintásat adni, meg ilyen nyomott mintásat adni, mert azok az ilyen gumis nyomott minták megmerevednek a hidegben, a mozgást akadályozzák, és rohadt hidegek, nyáron meg amúgy nagyon melegek. Szóval, hogy ez sem annyira jó akkorra sem. Szóval, hogy inkább az ilyen, ha minta, akkor önmagában mintás, vagy az anyagában mintás dolog, vagy ezek a technikai cuccok amúgy nem véletlenül inkább egyszínűek, vagy ilyen mintanélküliek. Igen, és akkor, hogy mi a téli alapszett szerintem, amit érdemes beszerezni, és ezeket simán pár ezer forintért vintidezni tudod, a kabát, meg a cipő, ugye az, ami nagyobb tétel, és az ugye necces, hogy van-e éppen, vagy nincsen, de az ilyen aláöltözet, stb. Millió és egy van. Én vennék egy vékony és egy közepes vastagságú aláöltözet, alsót és fölsőt, vagy egy polárpulcsit, vagy egy vastagabb gyapjú pulcsit, ez már amelyiket szeretnéd, egy polár nadrágot, vagy egy vastagabb gyapjú nadrágot, ez ugye a középső réteg. Én mindenképpen vennék, vagy kötnék egy gyapjú mellényt, ilyen kiegészítőnek. Lenne egy bélelt héjkabátja a gyereknek, és egy bélelt héj nadrágja a gyereknek. És igazából ezzel plusz egy polársál, egy gyapjúsapka, egy alap, meg egy vízállókesztyű, egy gyapjumig zokni és egy bélelt csizmával nem nagyon tudsz már mellé lőni, mert ezekből össze tudsz rakni egy olyan kombinációt, amivel biztos, hogy nem fog fázni. Azt a minőt 3-4 óra. Azt hittem 20 perc lesz ez az egész. Igen, azt hiszem, mindent elmondtam. Ennyire gondoltam így elsőre, hogyha bármi kérdés van, akkor szóljatok. Akár márka, akár jó ez a kombináció-e, akár az, hogy figyú, így adtam, de fázott, így adtam, de melege volt, mit változtassunk, bármi ilyesmi, akkor nyugodtan írjatok, vagy hívjatok, vagy akármi, és nagyon, nagyon szívesen segítek, és nem is tudom, ennyi, nincs rossz idő, csak rossz öltözet, és társai. Sziasztok!